Üdv nékinek, sziasztok! Zazek vagyok a kabinból, mentőautóból, lakóautó. Az átalakítás folyamatáról mesélek nektek ezekben a videókban. Szürke víztartályról lesz szó. Hú, hol is kezdjem? Hát ez is egy ilyen komoly kutató munka eredménye volt, mire sikerült megvennem azt, amit megvettem. Ugye első körben a méret. Emberben megy egy ilyen furgon alá, akkor azért ott látja, hogy azért ott vannak felületek. A küszöb alja és a padlólemez között ott van egy ilyen 10-15 centis szintkülönbség. Tehát, hogy ember ugye oda nézi, akkor az ugye elfér a dolog. Ugye vannak keresztmerevítők, kiképezve ugye a padlóból, tehát az adja ugye a karosszérének a merevségét. Tehát, hogy mekkorát, hogy, hova, ne legyen útban azért ne üssem föl, hogyha mondjuk egy kicsit ilyen földes útra megyünk, vagy valamilyen nem feltétlen betonúton közlekedünk. Tehát azért elég sok kritériumnak meg kell felelnie, de egy első körben ki kellett találni, hogy mekkora legyen. És ugye hát, hogy rengetegféle opció van, ember följön az eBay-re, és akkor annyiféle van, 20 literes, 30 literes, 35 literes, 50 literes, 60 literes, 100, 120, 180, 200 liter, jobb kifolyású, bal kifolyású, két kifolyású, alján van leeresztő, tetején van szellőző, tehát ilyen annyiféle verzió van, hogy ember, amikor így nem is gondol ebbe bele, majd főbb az aljára egy tartályt, azt jó van az úgy. Hát igen, csak amikor az ember elkezdi ezt keresni, akkor jön rá, hogy azért ez rettentően egy szerteágazó dolog, és akkor, hogy oké, rendben, akkor milyen is kell, mit hova rakok, hol akarom kiengedni a szürke vizet, meg ezért vannak dolgok. Akkor van egy gyártó, vagy eladó mondjuk adja hozzá a leengedő készletet, az egy csapot, egy kis csövet, vagy valamit. Valaki nem ad hozzá semmit. Valahol például a tartálynak van egy kis csöve, de nincs kifúrva. Mert mondjuk mind a két oldalon van cső, és akkor azt a csövet fúrod ki, amelyik neked majd kell. És akkor ugye a kis csöcsre lehet ráhúzni ugye a gumicsövet, és akkor azon keresztül lehet elvezetni a szürke vizet kiengedés valahova. Tehát rengeteg opció van. Sőt, még volt olyan opció, és amikor konkrétan ugye furgon specifikusan, ugye a tartály úgy néz ki, mint a pontosan negatívja a furgon aljának. Tehát, hogy ahol mennek a keresztmerevítők, oda pont föl tudod passzintani a tartályt. Tehát tulajdonképpen akkor nem fog annyira úgymond lelógni. Tehát ilyen elég sok dologra oda kellett figyelni. Úgyhogy nézegettem, hát értelemszerűen ugye az ember próbálja nem elkölteni a családi költségvetés egészét egy darab szürke víztartályra. Tehát azért nekem be volt rakva a figyelő listába az eBay-en, vagy 6 vagy 8 féle, és így gondolkoztam, méricskéltem, nézegettem. Ugye az alapkoncepció az volt, a 60 liter ivóvízünk, vagy tiszta vízünk, ugye az tiszta sor, az meg lesz. Ugye a WC-nk nekünk nem megy ebbe bele, mert ugye nekünk egy külön mobil WC-nk van. Tehát ide elvileg csak az a víz fog belemenni, ami a tiszta víz tartályokból kijön. Tehát ergo, hogyha nekem van egy 60 liter tiszta vízem, akkor nem lesz több szürke vízem sem. Most értelemszerűen az ember csinál mondjuk szörpöt, vagy teát mondjuk ásványvízből, mondjuk teát nem ásványvízből csinál az ember, de mondjuk mi szoktunk szörpöt inni, és az általában ásványvízből van. És akkor megmarad egy ilyen negyed bögre, azt belönti az ember a mosogatóba, ugye akkor ez ennyivel több lesz, mint a 60 liter, de ez elanyagolható egyébként. És akkor gondolkoztam, hogy jó, akkor 60 liter. De ugye én gondolkoztam, hogy lehet, hogy kevesebb is elég, de kevesebb inkább ne legyen, inkább több legyen. Gondolkoztam 80 literesbe, mondom, van hely, tegyük föl. Akkor volt olyan, hogy 60 literes, de csak egy sima tartály. Tehát akkor az meg egyszerűen nem találtam olyan méretet. Tehát nekem azért meg volt szabva, hogy ugye néztem, hogy vagy elteszem a szürke víz tartályt a két nagy vastag keresztmerevítő közé, keresztbe a kocsihoz, de akkor meg ugye volt olyan, hogy a magassága az nem lehet több, mint 30 centi, a hossza az lehet mondjuk akár 1,60 méter is,
a szélessége pedig megint nem lehet több, mint mondjuk 40 centi. De ilyet meg senki nem gyárt, mert vagy valamelyik dimenziója az más volt, mint ami nekem jó lett volna. Tehát mondom, ez így nem jó. Akkor jó, akkor rakjuk hosszába a kocsi alá. De hova? Kényelmesen, egyébként pont szerencsére azon az oldalon fér el, ahol a vizes blokk van, tehát a mosogató meg a zuhanydoboz van, tehát ott fér el. A másik oldalon gyerekünk ott van a lépcső. Ugye az küszöbben van egy szintben, tehát ott elfoglal a helyet tulajdonképpen. És akkor vaciláltam, írtam különböző gyártóknak, hogy figyelj már, érdekel engem ez a víztartályod, ezekkel a felszereltségekkel, amit ad hozzá, vagy ugye felszerelésekkel, amit adsz hozzá, de mit tudom én, nekem 10 centivel rövidebb kéne, vagy 5 centivel alacsonyabb, vagy ilyesmi. És akkor írták, hogy valaki tudott módosítani olyan irányban, mert nekem kellett, de akkor meg a másik dimenzió változott neki. Tehát ilyen valahogy sehogy nem jött ki a matek nekem egyszerűen. Aztán találtam direkt a Fiat Ducato Citroën Jumper, vagy Citroën Relay, meg a Peugeot Boxer 3-ashoz. Ugye ez a három autó, ez karosszéria ügyileg tök ugyanaz. Abszolút minden. Csak a kormányon, meg az elején lévő, meg a hátulján lévő felirat más. Egyébként beltérügyileg tök ugyanaz mindegyik, csak más motor van esetleg benne. Illetve a Citroën és a Peugeot az meg ráadásul ugyanaz a motor is. Tehát ugye abban most ugye a 2006 és 2014 közötti verzióról beszélek. Tehát ugye ott a Citroën meg a Peugeot használja a 2.2-es Ford motort, a Fiatnak meg van a 2.3-as saját gyártású Iveco motorja, vagy saját fejlesztő Iveco motorja. Tehát a motor más, de a karosszér ez tök ugyanaz. És akkor ugye én találtam olyan tartályt, ugye mivel rengetegen ebből a 3-asból válasszák ki a lakóautó alapot, azért, mert ez a legkockább úgymond. Tehát a Sprinter lehet, hogy nagyon jó, meg megbízható, meg Mercedes, de a sokkal inkább ilyen ívese a teteje. Tehát sokkal több teret elvesztesz fölül, amíg egy Fiat Ducato meg ilyen tök kocka tulajdonképpen. Tehát, hogyha ránéz ember hátul, akkor egyértelműen látjuk, hogy tök kocka az egész. Jobban ki van használva a tér. És ezért rengetegen válasszák. Tehát valamelyik gyártó meg azt mondta, hogy oké, akkor ráállok ezeknek a szürkevíz tartályoknak a gyártására. És csinált egy okos dolgot, mert lemintázta ugye az alját a kocsinak, és ehhez az autóhoz, konkrétan ezek az autókhoz, a furgonokhoz való szürkevíz tartályt árul különböző méretben. Ugye van azt hiszem 40 literes, 60 literes, meg talán 100 literes tartály. És ugye ez csak annyi, hogy tulajdonképpen milyen hosszú. Tehát a szélessége, meg némelyiknél mondjuk azt hiszem a 120 literesnél, 100 literesnél már változik itt a mélysége is. De alapvetően csak a hosszon változtatnak egy kicsit, mert ugye, hogyha a keresztmerevítő között még egyet hozzátesz, akkor mondjuk plusz 20 litert nyer, mert ugye akkor a felület van. Igen ám, de egy ilyen szürkevíz tartály, ugye amit én néztem, a 60 literes, nem vagyok ebben teljesen biztos, hogy van-e 40 literesük, de szerintem van. De lényeg az, hogy sokkal, de sokkal drágább volt, mint egy sima, egyszerű szürkevíz tartály, ami nem követi ugye az alváznak, tehát nem is az alváznak, hanem a kocsi aljának a vonalát. Tehát az csak egy sima, egyszerű téglalap, úgymond, vagy egy sima, egyszerű tégla alakú műanyag doboz, és akkor van mondjuk egy befolyó a tetején, meg mondjuk van egy kifolyó az alján, és kész, ennyi az egész. Igen ám, de ezek a keresztmerevítő bordák, ezek kb. Ilyen 5 centi mélyek. Tehát 5 centi, azért hogy az ember, én nézegettem egyébként sima tartályokat is, ha egy sima tartályt fölrakok, mondjuk 60 literest, és így lelóg, hát az nekem nem lett volna szimpatikus, hogy az majdnem, hogy a kipuffogó aljának a szintjén van. Tehát az azt jelenti, hogy egy nagyobb bukkanóm átmegyek, és véletlen mondjuk leérne az alja a kocsinak, ugye a kipuffogó, akkor már szürkevíz tartályt is megütöm. Most a kipuffogót megütöm mondjuk ilyen járdaszegéllyel, vagy valami patká, vagy valamilyen dologgal, az annyira nem gond, mert legfeljebb kicsit behorpad a fém, meg baja nem lesz, hogy a kipuffogó ráadásul mobilis. De hogyha én megütöm a szürkevíz tartályt, és mondjuk ez a tartály kilukad, valahol mondjuk az Isten által mögött fél úton, akkor mit csinálok vele?
Tehát azért ezt figyelembe kellett nekem venni, hogy ez nem lóghat le a végtelenség a kocsi alá. És akkor innen így elkezdtem gondolkodni, hogy most akkor mi legyen, hogy veszek egy hosszabbat, szélesebbet, de ami lapos, ugye 60 liter az adott volt. Vagy veszek egy rövidebbet, még szélesebbet, ami szintén lapos, vagy veszek egy rövidet, keskenyet, ami viszont mély, az meg nagyon lelóg, akkor keresztbe rakom le, akkor hogy fogatom föl, és ez ilyen komolyan mondom, ilyen, megint csak egy nagy rém volt, hogy akkor milyen víztartályt vegyek. Most értsétek azt, hogy mondjuk egy normál szürke víztartály, mondjuk egy 60 liter szürke víztartály mondjuk itt Angliába, nem emlékszem a konkrét állakra, de mondjuk ilyen 60 font, vagy 70 font. Ahhoz képest ez a kocsi aljához formázott direkt, specifikusan a Fiat Ducato Citroen Peugeot trióhoz való, pedig 160 font. Tehát durva különbség van. Tehát másfélszer annyiba kerül. És akkor így próbáltam ugye kisakkozni, hogy legyen legjobb, mint legyen legjobb, de ez megint ugye mentek ugye a napok, a hetek, próbáltam ugye kommunikálni ugye különböző eladókkal, megkerestem különböző ilyen műanyag kannákat, meg műanyag tartályokat gyártó cégeket, hogy hello, nekem ilyen paraméterű tartály kéne, és akkor mondták, hogy nem tudják megcsinálni, vagy ha meg tudják csinálni, de akkor meg az egyedi, akkor meg olyan árat kértek érte, hogy az meg már megint nem érte volna meg. Valaki azt mondta, meg tudja csinálni, de nem tud rá mondjuk kifolyót csinálni, hanem csak egy ilyen nagy téglát tud csinálni, a tetején egy darab, nagy darab lukkal, kész. Tehát mindig volt valami, ami közben jött valamilyen hátulütő. Tehát, hogy tulajdonképpen maradt a idézőjelben lakóautó specifikus szürke víztartály, ugye az eBay-ről nézegettem, én meg az Amazon is nézegettem. Amazon egyébként ott ilyen szinten kicsit drágább mindig, mint az eBay, tehát maradt az eBay. És az eBay-en nézegettem, hogy lehetne keresztbe elrakni, hosszába, hogy lehet fölfogatni, hol van a kifolyója, hol a zuhanyzónak, hol tudom majd belekötni ugye a kijövő csövet a tartályba, meg itt így ment a matekozás. És egyszerűen egy sima, egyszerű téglalap alakú, vagy tégla alakú szürkevíz tartályt sehogy nem bírtam úgy kimatekozni, hogy az megfelelő legyen. Egyszerűen tényleg, tehát eljettitek, hogy nem 2 percet töltöttem el vele. Mert ugye amikor ilyen utánajárás vagy kutatásról beszélek, ugye akkor mind az van, hogy írok e-mailt, üzenetet a eladónak, vagy a cégnek, akkor mire válaszolnak, akkor mind megy az idő. Akkor különböző csoportokba, ilyen lakóautóépítő csoportokba, Fiat Ducatós csoportokba írogattam be, kérdezgettem, akkor ott mire válasz jön. Sokan kérdezgetik ugye akkor ott a poszt alatt, hogy mentőautó, de jó, mennyiért vetted, hol vetted, hogy jutottál hozzá, meg ilyesmi. És akkor mondom, nem ez volt a kérdés. Hát válaszoljatok, tudod, hogy milyen szürke visszalajtát lehet föltenni, vagy nem? Tehát kicsit ilyen macerás volt a dolog. És lényeg az, hogy én itt sarkoztam, tényleg ilyen hetekig ment a matekozás, hogy milyen tartályt tegyek föl, hogy tegyek föl, és egyszerűen nem jött ki sehogy se, úgyhogy egyetlen egy megoldás maradt, ugye a drágábbik megoldás, ugye ahogy mondom, megveszem ezt a Ducato specifikus szürkevíztartályt, ez mondom 60 literes, ebben nincs gond, pontosan odapasszol, ráadásul ugye mivel ez típus specifikus, ezért nem nekem kellett kitalálnom azt, hogy fogom ezt fölfogatni, hanem adtak hozzá rendesen egy meghajlított laposvasat, ilyen kis kampókat, ami körülbelül ilyen 10 centi hosszú, ilyen 8-as anyagból van, meg van hajtva a vége, ilyen kampósra, a egyenes része pedig igen nagyon hosszan menetes. Tehát az a lényeg, hogy ezt a kampós részt az ember beleakasztja a karosszérien, hogy vannak különböző helyen lukak. Beakasztod ezt a kampós részt ebbe a lukba, ugye ezt a keretet, ami tartja a szürke víztartályt, ugye ezt odahúzod, azon van egy luk, átmegy a menetes szár, ráteszed a csavart és fölhúzod. Tehát tulajdonképpen így úgymond plug and play volt a dolog, tehát hogy csak föl kellett raknom, föl kellett csavaroznom, az kész, és akkor a vizet bele kellett kötni, tehát hogy adtak hozzá vizet, meg vagyis vízcsövet, meg ilyen leengedő csapot, meg mindent, tehát ezt meg kellett vennem, és erre konkrétan emlékszem, ez 165 font volt egy műanyag doboz tulajdonképpen, jó, adták hozzá ezt a keretet, de ez is olyan például, hogy látszik, hogy ezt valaki egy nap lehajtogat belőle, nem tudom én, 100 darabot, egy sima egyszerű, szerintem egy 40-es lapos vas lehet, és furva van rá két luk. És se lefényezve, se semmi.
Tehát látszik, hogy hajtják a vasat, ugye ott lepattogzik egy picit a vasnak a felületi kezelése. Úgyhogy ezt is, amikor megjött, akkor ugye lecsiszoltam szépen, és lefestettem feketére, hogy ne kezdjen rozsdásodni egy fél év múlva. Tehát volt vele dolgom még ráadásul. De azt leírom, tehát aláírom, hogy tényleg az olyan volt, hogy ott nem kellett semmit matekozni, az annyi volt, hogy befeküdtem a kocsi alá, ugye fölemeltem, ahol a helye van, oda cupra bemegy, tehát nem tud előre-hátra sehol megmozdulni, mert ugye követi a kocsi alját. Ja, illetve még csináltam annyit, hogy ne a műanyaga konkrétan a vassal érintkezzen, ugye a kocsi aljával, a lemez aljával, hanem ahol fölfekszik, oda én tettem be ezeket a maradt ugye a hő- és hangszigetelő anyagból, ilyen 1 centis szivacs, 10 mm-es szivacs, ugye az maradt, és akkor azt beragasztottam ezekbe a helyekre, ahol hozzá fog érni a karosszériához, és akkor így megelőzöm azt, hogy esetleg, hogy ne adj, egy picikét rezonál, vagy mozogna, akkor kidőzsölje ugye a műanyagot. Egyébként valószínűleg nem mozog, nem rezonál, mert úgy föl van az rögzítve. Tehát lényeg, hogy én ezeket ráragaszgattam, majd fölraktam a kocsi aljára, és az egy az egyben az tökéletesen oda bepasszolt, ugye beakasztottam ezeket a kis kampós menetes szárakat a lukakba, de ez is adja magát teljesen, tehát úgyhogy ez ki van találva, oda van kitalálva. Ezt annak idején valaki ezt megtervezte, letervezte, és ez gyártja folyamatosan és árulja. Igen, másfélszer vagy kétszer annyiba kerül, mint egy sima egyszerű tartály, viszont nincs vele dolga az embernek, mert ezt oda fölrakod, ott vannak a lukak, ott van minden. Egy ilyen kis leírás is adtak hozzá, hogy kell főszere, de tök egyértelmű, tökre adja magát. Úgyhogy fölraktam, fölcsavaroztam, én még a biztonság kedvéért raktam minden menetes szárra a csavar, az anya után egy kontraanyát is. Tehát mondom, biztonság kedvéért legyen, de hogy nem lehessen, vagy elhagyjam. Úgyhogy ezeket meghúztam, úgyhogy most úgy följön rakva, hogy áll, mint Katiban a gyerek. Utána megcsináltam a kivezetést, ugye a kiengedés része úgy működik, hogy van egy kifolyó része, arra ráhúztam a csövet, adtak hozzá a bilincset, meghúztam a bilincset, a csövet elvezettem a hátsó kerékhez, és a hátsó kerék felfüggesztésénél ott én fúrtam egy lukat, és egy gyors kötegelővel oda fogadtam ezt a kis csapot, amit ugye a csőnek a másik felébe kellett beledugni, és akkor tulajdonképpen így csak így be kell nézni a kocsi alá, talán egy picit féltérre kell ereszkedni, és el lehet érni a csapot. Tehát nem kell bemászni a kocsi alá, hogy az ember leengedje a szürke vizet, hogyha olyan helyen van. Tehát egy aránylag könnyen megoldható a szürke víz leengedése. Illetve kijött a zuhanyzóból ugye a lefolyó cső, illetve belekötöttem a mosogatónak a csövét, és az egészet egyszerűen csak hozzá kellett csatlakoztatnom a szürkevíz tartályhoz. Ugye ez a szürkevíz tartálynak a tetején van, illetve nagyon közel a tetejéhez a becsatlakozás, illetve az alján van a túloldalon a kifolyó. Tehát tulajdonképpen direktül megoldva, hogy ugye a bejövő rész az fönt van, a kimenő rész pedig alul. Tehát ugye becsatlakoztattam ott, és ráhúztam a csövet, ráraktam bilincset, úgyhogy kész. Tehát most ami folyik le víz a zuhanyzóból, meg a mosogatóból, az megy be a szürkevíz tartályba, és ott gyűlik szépen. Úgyhogy ezt még úgy érdemben nem nagyon használtuk, egy minimális használatban volt ez, amikor kezet mostunk, vagy ilyesmi, vagy egy gyors mosogatás volt, de ja, meg mondjuk zuhanyoztunk egy pár alkalommal, amikor Magyarországon voltunk, de hogy nagyon itt tele lett volna, vagy túlcsordult volna, az nem rémlik. Azt hiszem talán, hogy ugye mivel amikor Magyarországon voltunk Vera egy ismerősének az esküvőjén, akkor ugye mi alapvetően ki volt fizetve egy szálloda, tehát egy szállodában voltunk elszállásolva, tehát mi nem használtuk nagyon a lakóautóba a vizet. Tehát ezért nem tudom, hogy milyen gyorsan telik meg, de azt tudom, hogy a 3 hét alatt, amíg használtuk ugye a lakóautót, a 60 liter fogyott el, nem, 40 liter fogyott el, és egy tartályunk maradt, amikor már mentünk vissza Angliába, és én még egy tartályt föltöltöttem. Tehát tulajdonképpen 40 liter vízzel indultunk vissza, tehát tulajdonképpen a 3 hét alatt összesen 40 liter vizet használtunk el mosogatásra, meg az ilyen SOS fürdésre, amikor éppen nem a szálláson voltunk, vagy a motelban voltunk. Úgyhogy én nagyon tapasztalatom ebben a vízfogyasztással, meg szürkevíztárolással nincsen, de működik a rendszer, nem láttam szivárgást, illetve amikor megérkeztünk egy olyan helyre, ahol ki lehet engedni a szürkevizet, akkor csak egy próbaképpen oda parkoltam fölé, kinyitottam a csapot, gyönyörű szépen kifolyt belőle a víz, elzártam és kész.
Úgyhogy annyi tapasztalatom van belőle, hogy ugye a mosogatónál ugye, mivel ez ilyen lakóautó, ezért nincsen egy ilyen nagyon, mint otthon ez a szifon része, tehát egy ilyen S-kanyarban kellett meghajlítanom a lefolyó csövet, és abban is, amikor bennmarad abban az S-kanyarnak a, ugye az alsó hurkában a víz, az egy pár nap után elkezd kicsit büdösödni. Mert ugye amikor az ember leengedi a szürke víztartályból a vizet, akkor ugye ez a víz nem tűnik el onnan. Tehát azóta már erre találtam ugye a megoldást, hogy amikor leengedtem a szürke víztartályból a vizet, tudom, hogy nem fogom használni a lakóautót, akkor egyszerűen belefújok a lefolyóba, és akkor ebbe a, hát ez nem egy nagy cső, tehát egy ilyen mit tűnt, 20 mm átmérői cső, és akkor a csőből tulajdonképpen kifújom ezt a kis vizet, és akkor ez bele a szürke víztartályba, és onnan meg simán kifolyik megint csak. Úgyhogy a szürke víztartály is fönn van a lakóautó alján. Úgyhogy ez a rész most ennyi volt, lehet, hogy kicsit rövidebbre sikerült, mint szokott, bár nem tudom. Vagyis nem gondolom. Remélem tetszett, nem volt túl uncsi azért. Az Instagramon a Cambulance 1 néven megtaláljátok a mentőt. Oda fogok föltölteni fényképeket, meg esetleg rövidebb videókat az építésről. Illetve nem én fogom föltölteni, a Vera, mert ugye ő intézi a videóvágást, szerkesztést, meg mindent, meg a feltöltéseket. Megkezeli a 63 darab YouTube csatornát az ennyiben kívül. Úgyhogy ott is lehet követni a mentő átalakulását, ott képekben talán jobban lehet majd látni, mint itt a rohanós videókban YouTube-on. Ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, illetve ne felejtsen feliratkozni, nyomd meg a csengőt, a következő részben remélem találkozunk, addig is sziasztok!